Sziasztok! Ebben a napi vlogban, vagy hát ebben a videóban két dolgot fogok készíteni, töltött káposztát és répatortát. A töltött káposztát az azért, hogy a következő 3 napban ne kelljen főzni, mert hát jó nagy adagot fogok csinálni. Töltött káposztát nem lehet kis mennyiségben elkészíteni. Általában van, hogy még fagyasztok is le belőle. A répatortát meg azért csinálom, mert megyünk vendégségbe, és ezzel szeretnék kedveskedni. A töltött káposzta számomra az egy téli, karácsonyhoz közeli étel. Szerintem sokan vagyunk így ezzel, és most eddig, amiket beszéltünk itt szülőkkel, hogy ki mit fog csinálni karácsonykor, nem nagyon jött fel az, hogy valaki töltött káposztát csinálna, és akkor gondoltam, még karácsony előtt legyen egyszer egy töltött káposzta, úgyhogy jó nagy adag lesz, pedig fél kiló húsból csinálom csak, de hát annyi minden plusz alapanyag kerül ugye hozzá, ami gazdagítja az ételt. Elsőre mindig elgondolkodom, hogy tényleg jó ez a recept, hogy csak fél kiló hús, de a végén meg igen, hát rengeteg lesz belőle. De majd mutatom, hogy én hogyan szoktam csinálni. Általában van, hogy füstölt szalonnát is rakok bele, de azt most elfelejtettem venni, nincsen itthon, úgyhogy egy kicsivel több kolbász fog belekerülni, hogy legyen füstös íze. A répatortát meg, hát talán még évekkel ezelőtt a Preppy Kitchen oldaláról vettem át, de azóta egy kicsit módosítottam a mi ízlésünkhöz, mert hát azért az amerikaiak szeretik a cukrot egy kicsit túlzottan is használni, és én sokkal kevesebb cukrot rakok bele, de hát így is nagyon finom, tehát elképzelni nem tudom azt, hogy milyen lehet annyi mennyiségű cukorral, mint amit az eredeti recept ír. Na mindegy. És amit még nem találtam ki, az az, hogy két dolgot nem találtam még ki. Az egyik, hogy majd melyik lábosomba fog beleférni a töltött káposzta, mert már nem emlékszem, hogy tavaly mibe csináltam, és lehet, hogy azóta szanáltunk, és az a lábos már nincsen, nem tudom. Szóval a lényeg, hogy miután a gombócokat megcsináltuk, majd akkor fogom kb. Kitalálni, hogy melyik lábosba is fogok beleférni. A répatortánál meg hasonlóan még nem tudom, hogy egybe süssem ki, és utána fogom elfelezni, vagy majd 2 részletbe süssem ki a piskótát, és akkor úgy rakom egymásra, mert ilyen rétegezve szeretném, tehát hogy a 2 piskóta réteg közé kerüljön még ilyen mascarpone krém, tehát krémsajt, és ezt még úgy nem találtam ki. Ahogy haladunk, majd úgy ki fogom találni, de valószínűleg az lesz, hogy inkább 2 részletben sütöm ki, hogy biztosan átsüljön a piskóta is, ne az legyen, hogy túl vastag, és akkor a külseje már szárad, és belül meg nem biztos, hogy elkészült. Szóval ezeket majd még itt útközben fogom csak kitalálni. A káposztát a töltött káposztához én most a metróban vettem 1 kiló reszelt káposztát, és vettem 1 kiló levelet, mert mi szeretjük, hogyha be van csomagolva. Aki esetleg nem szereti úgy, az mindig le tudja szedni róla a levelet, és én azt simán megeszem úgyis csak tejföllel, úgyhogy ezzel nincsen probléma, de én szeretem így becsomagolgatni. Mint mondtam, kolbászt fogok hozzá használni, meg egy ilyen alapkis fűszerkeveréket dobok össze a húshoz, illetve amit már előkészítettem, mielőtt most így nekiállunk ezt összeállítani és megcsinálni, az az, hogy kifőztem rizst, 20 deka rizst főztem ki ehhez a fél kiló húshoz, illetve dincteltem egy fej hagymát, és mind a kettőnek ki kell hűlnie, úgyhogy ezt már ezért csináltam meg most inkább, hogy ennél a folyamatnál már csak össze kelljen állítani, meg gombócokat csinálni, meg becsomagolni, meg hasonló, és akkor hát egy jó 2 órát azért ez biztos, hogy hagyom rotyogni, és amíg majd az rotyog, addig meg nekiállunk a répatortának, és így bízom abban, hogy esetleg egy délelőtt alatt letudom ezt a 2 dolgot, és akkor délután lehet pihenni. Úgyhogy ez a terv a mai napra, semmi extra, de gondoltam, ha már 2 dolgot is csinálok, és talán ezekről még egyikről sincsen videó a csatornámon, akkor megosztom veletek, úgyhogy ha érdekel, akkor tartsatok velem. Ami fontos, legalábbis én úgy gondolom, hogy, mint mondtam, 20 deka rizsre van szükség, de az azután, hogy kifőzted. Én most nagyobb adagot főztem ki direkt, mert majd később valami másra is szeretném felhasználni, de kimértem külön 20 deka rizst, tehát nehogy azt a hibát kövessétek el, hogy kimértek szárazon 20 deka rizst, és azt megfőzitek,
és akkor sokkal több lesz, mint amire szükséged van, hisz a vízzel megszívja magát. Ezt most csak azért mondom, mert ebbe a hibába én is estem már. Ez nem jelenti azt, hogy nem lesz jó a töltött káposzta, csak a rizs egy kicsit több lesz benne, mint amire szükség lenne. Tehát ne a rizs domináljon azért ebben az ételben, de kell a plusz rizs. Rizs nélkül meg nem lenne jó, szerintem. Ez csak egy tipp. És akkor most mindent itt ebbe a tálkába beledobok, és jól összekeverem. Amúgy már csináltam úgy is, hogy a hagymát nem dincteltem meg, csak beleraktam nyersen. Úgyis teljesen jó volt, de tény, hogy azért a dinctelt hagymának kijön egy ilyen édeskésebb, finomabb íze, de szerintem azért akkora különbség nincsen, tehát hogyha nagyon sietsz, és nem szeretném még külön hagymát is dinctelni, úgyis meg lehet csinálni, picit lesz más csak az íze igazából szerintem. És akkor amit én szoktam belerakni, só, bors, piros paprika, fokhagyma granulátum és fűszerkömény. És majd, amikor már a lábosba kerül, akkor kolbász, illetve a babérlevél az, amit még belerakok. Majd a leírásban, mint mindig, leírom a pontos arányokat, hogy ha valakit érdekel esetleg. Én nem félek kézzel belemenni, a lényeg, hogy mindig csak egy kezet használok, hogyha ilyennel dolgozom, és utána megyek kezet mosni. Na most egy kicsit elpakoltam, hogy ide készítettem egy tálcát, amire majd kirakom a megtöltött gombócokat, egy mély tányért ezeknek a leveleknek, és amit még csinálunk az az, hogy mielőtt elkezdem betölteni, megkóstolom egy kicsit a levelet, hogy mennyire savanyú. Mi amúgy szeretjük, hogyha savanyú a savanyú káposzta, meg így a töltött káposzta, de azért mindig meg szoktam kóstolni, hogy esetleg le kell öblíteni egyszer vagy sem. Amúgy ezt vettem. Nem kell vele csinálni semmit. Nagyon jó, teljesen oké a savasság, és mivel belekerülnek majd fűszerek, meg hasonló, ettől ugye csak gyengébb lesz, úgyhogy nem fogom bántani, és nem mosom át. Na, most egy picit hátrafogom a hajamat, hogy a savanyú káposztát ne kenjen bele a hajamba. Na, és akkor hozok egy kést még, mert amit még én szoktam csinálni, ugye látjátok, hogy ezek ilyen gigantikus levelek. Én ezt el szoktam felezni, mert én nem ilyen hatalmas gombócokat csinálok, inkább ilyen kisebbeket. Egyrészt akkor biztos is, hogy átfő, meg az úgy gusztább, úgyhogy nem akkorákat csinálok, mint egy karácsonyi vásárban, hogy akkora, mint nem tudom, az öklöm. Úgyhogy meg amúgy is ezt a keményebb részt én ki szoktam vágni. De kidobni nem szoktam, belerakom a lábosba majd, viszont így külön nem szeretjük megenni, mert hogy kemény, de az íze meg legalább akkor belefő. Na, már annyi minden van ide készítve. Már ide készítettem a répatortához is a dolgokat, de most egy kicsit arrébb pakolok, hogy elférjek. Na, kicsit másképp teszem a kamerát, és akkor látjátok, hogy mit is csinálok. Természetesen az összes gombócot nem mutatom végig, hogy hogyan csomagolom be, de legalább egy párat végig tudtok nézni. Hát én kb. Ennyit szoktam. Ez egy jó pupos evőkanál, amint látjátok, és akkor abból csinálok ilyen kisebb gombócokat. Azért is jó kisebb gombócokat csinálni, mert akkor szinte az összes levelet fel is használom kb. És akkor fontos, hogy ugye így becsomagoljátok, hogy ne folyjon ki oldalt a töltelék. És akkor kb. Ekkora lesz.
második is készen van, és akkor így be van töltve, hogy ne folyjon ki oldalt. Hát igen, ezzel elszöszöl az ember, érdemes nekiállni időben, hogyha ebédre szeretnétek enni. Na és ahogy haladunk a káposztának a vége felé, ugye egyre kisebbek a levelek, így a végén már van, hogy 2 ilyen pici levelet kell használjak ahhoz, hogy be tudjak tölteni egy gombócot, és én azt szoktam csinálni, hogy amik esetleg egy picit nagyobbra sikeredtek, itt amiket az elején csináltam, azokat rakom alulra, ezekkel a kemény kis torzsa, nem tudom minek mondjam hirtelen, azt rakom az aljára, és akkor azok egyrészt biztos, hogy átfő, meg puhul. Mindjárt mondom, hogy végül hány gombóc lett. Persze relatíve, mert hogyha te nagyobb gombócokat csinálsz, akkor kevesebb lesz belőle, de mint mondtam, mi a kisebbeket szeretjük. Tehát ez 6, 12, 18, hát azt mondom, hogy egy ilyen 20 gombóc kijön belőle, mert a végén azért itt lettek kisebbek is. Úgyhogy most ilyen kis szépen sorakoznak itt. Amit csinálni fogok még, az az, hogy maradt még ennyi káposzta, ezek ilyen nagyon apró levelek, ezeket egy kicsit feldarabolom, meg mint a többinél is csináltam, kivágom ezt a keményebb részt, és ezek is mennek bele a töltött káposztába, tehát semmi nem fog kárba veszni, csak egy kicsit átalakítom. Ide készítettem mindent, vágtam fel kolbászt, de van még bőven kolbász. Voltunk Szentendrén a karácsonyi vásáron, és ott vettünk egy ilyen árusnál házi kolbászt, nagyon finom, nem csípős, de finom, füstös paprikás íze van, és most ennyit felvágtam, aztán meglátjuk, hogy elég lesz-e, hogyha nem, akkor vágok még. Úgy fogjuk csinálni, hogy alulra megy a káposztának az egyik fele, illetve, hát bocsánat, a darált, reszelt káposztának az egyik fele megy alulra, és akkor rétegezni fogjuk. Én azt gondolom, hogy 2 szintes lesz, de majd meglátjuk. Tehát a lényeg, hogy mindenhova, mindenből kerüljön, és akkor ez a lényeg. Úgyhogy most összeállítjuk, és akkor ez itt rotyogni fog 1-2 órát. Természetesen, amíg bele nem kerül minden, addig be se kapcsolom. Az biztos, hogy szerintem még 3 nap múlva is érezni fogom az ujjaimon a káposzta illatot, úgyhogy parfümöt egy darabig felesleges rakni. És akkor először a kolbászból rakunk. Igen, vágni fogok még, az biztos, mert szeretném, hogyha bőven lenne benne kolbász. Rakok alulra 2 darab babérlevelet, és majd 2-t rakok így a tetejére is. És mint mondtam, a nagyobbal fogjuk kezdeni, tehát azok kerülnek alulra, mert vannak ekkorák, meg vannak ekkorák, úgyhogy ez legyen a tetején. Én nem szoktam annyira nagyon szorosan rakni, hogy könnyen lehessen kivenni, amikor már készen van, mert már volt, hogy nagyon szorosan raktam, és akkor meg nem lehetett szépen a gombóchoz hozzáférni, úgyhogy nem mesek túlzásba. Még egyet, így jön igazából a maradék káposzta. Ó, látjátok, elfelejtettem alulra rakni azokat a torzsákat, úgyhogy most gyorsan ide rakom. Nincsen semmi probléma, de kerüljön bele ez az íz is. És akkor egy kevés reszeltet, azt hagyok a legtetejére, hogy azzal lefedjük a gombócokat. Na, hát ezt jobban ki se számolhattam volna. Konkrétan el is fogyott az összes. Tök jó. Legalább tudom, hogy ebbe a lábosba ennyi fér, mert ez egy új lábos, még nem használtam, úgyhogy erre most tökéletes lesz, hogy a töltött káposztával felavatjuk. És akkor itt vannak még ilyen kis cafatlevelek, amik maradtak a káposztalevélből, és akkor a maradékot ide teszem rá, és én úgy döntöttem, hogy rakok rá még egy kis kolbászt így a tetejére. Tök jó. Az összes káposzta, a gombócok is benne vannak. Tök jó. Ez is elfogyott. Na, most már senki nem panaszkodhat, hogy nincsen benne elég kolbász. És akkor most annyit csinálunk, hogy kb. Amíg pont elkezdem látni, hogy megtelt vízzel, mert most fölöntöm vízzel, addig öntöm csak, és semmiképpen ne lepje el, és akkor szerintem egy jó 2 órát akkor hagyom így közepes fokon, hogy rotyogjon. Ez most
pont 1 liter víz volt, amit ráöntöttem, és itt lehet látni, hogy meddig ér a víz. És akkor most kapcsolom csak fel. Nekem 9-es a max fokozat, most egy 6-oson felmelegítem, és akkor utána lehet, hogy egy fél óra múlva visszaveszem 5-ösre. És ahogy a videó elején beszéltük, miközben rotyog a töltött káposzta, addig összeállítom a répatortának is a masszáját, és remélhetőleg mehet is be a sütőbe még mielőtt készen lesz a töltött káposzta. Amivel fogom kezdeni az az, hogy most ide kivettem egy ilyen 4-5 szám répát, és megpucolom, és utána lemérem, mert kb. Egy 300 g répára van szükség, illetve van itt most sima dió, de van, hogy szoktam venni pekándiót, az lehet, hogy egy picit a puhább diók közé tartozik, de most ez a sima dió van itthon, úgyhogy ezt fogom ugyanígy felaprítani. Egy pici lisztben, tényleg egy nagyon minimális lisztben megforgatom, és majd ez kerül bele a legvégén, és ugye azért kell lisztbe elvileg beleforgatni, hogy ne süllyedjen le az aljára a sütinek. Illetve hagyok egy maréknyit kb., amit a tetejére fogok csak szórni, egy kis díszítésnek, hogy mégse legyen olyan egyszerű fehér a külseje a répatortának. Úgyhogy mindenképpen ezzel kezdem, hogy ezt a 2 dolgot előkészítem, és akkor utána már igazából pikpak össze lehet állítani a tortát. Megpucoltam akkor a répát, illetve feldaraboltam a diót, ebbe rakok kb. Egy evőkanál lisztet, és egy ilyen maroknyit, mint mondtam, az ott maradt a másik pulton a dióból, azt a tetejére fogjuk szórni, illetve ezt robotgéppel fogom most ilyen vékony szeletekre ledarálni. Igazából, ha belegondolok, a répatorta is nekem egy kicsit ilyen karácsonyi, vagy hát téli időszakra jellemző sütemény a fahéj miatt, meg a szerecsendió miatt. Amikor kisül, akkor tényleg, nem azt mondom, hogy ilyen mézes kalács illat van, de hasonló, tehát ritkán szoktam nyáron tortát csinálni, vagy hát ilyen tortát, meg most ez is olyan, hogy ez kibírja a szállítást is, tehát nem fog semmi baja lenni attól, hogy most egy órát majd utazni fog, úgyhogy már csak emiatt is jó ez a torta erre. Na most, hogy a száraz alapanyagokat összeraktuk, akkor jöhetnek a nedvesek. Én amúgy, ha ilyen sütiket csinálok, amihez sok alapanyag kell, akkor mindig azt szoktam csinálni, hogy amit már nem használok, azt félreteszem, és akkor tudom a kis listámon, hogy, meg hát a recepten, hogy mi az, amit már beleraktam. Na most egy kicsit visszavettem, mert kb. Hát egy 30-35 perce rotyog, és már láthatjátok, hogy szép szint is eresztett mind a gombóc, mind a kolbász, úgyhogy most egy kicsit visszavettem konkrétan 4-esre. A leírásban természetesen ott lesznek az arányok, hogy én hogyan készítem a répatortát, de mivel az eredeti recept az Preppy Kitchen-től van, őt is megemlítem, és ott láthatjátok azt, hogy ő mennyi cukrot rak bele, és én végül mennyit tettem bele, illetve ő egy kicsit több szerecsendiót rak bele, én abból egy picit kevesebbet, és inkább több fahéjat használok. És akkor a nedves hozzávalókat csak egy kicsit összekeverem, tehát nem habosra verem fel, csak a lényeg, hogy semleges legyen, miután, vagy hát mielőtt beleöntöm a száraz alapanyagokhoz. És akkor most elpakolok, és összeállítjuk. Közben gondolkodtam azon is, hogy torta legyen-e, vagy inkább egy ilyen magasabb tepsibe rakjam, és akkor ilyen kocka szeletekre lehet vágni, úgyhogy egyszer van megkenve a teteje. Ilyen ez, amikor sütök, hogy közben még nem tudom, 6-szor átgondolom, hogy mit is szeretnék. Majd meglátom most, hogy végül mekkora a massza, és akkor majd kitalálom, hogy végül hogyan is legyen. Mert az sem rossz végül is, hogyha ilyen téglalap alakú kockákra szedjük, és akkor
úgy esszük, és nem torta szelet formájában. Lehet, hogy az még jobb is. Na, mindegy, mindjárt kitalálom. Ide készítettem mindent, répa jelentem le van darálva, és akkor mindjárt összekeverem, csak bekapcsolom a sütőt. Szóval, na, 180 fokon alsó-felső sütésre kapcsoltam, és akkor belerakom a nedves hozzávalót, ezt lehet, hogy inkább mégiscsak kiszedem. És amúgy nem kell percekig keverni, kb. 2-es fokozaton 1 percig kevertem most, mert nem az a célom, hogy teljesen felverjem az egész tésztát. És akkor most beleadagolom a répát. Most is kb. 2-es fokozaton egy fél percig kevertem. És akkor a belisztezett diót is belerakom. És ezt is kb. Fél percig 2-es fokozaton. És akkor egy ilyen masszát kapunk. Igazából tényleg az a lényeg, csak hogy a lisztet mindenképpen keverjük el, ezért van, hogy az alját is jól megnézem, hogy semmiképpen nem maradjon lisztes. Mivel ez egy kerek torta formában biztos, hogy nem fér be, szerintem az egész se fér bele, ezért úgy döntöttem, hogy végül tepsibe fogom megcsinálni. Méghozzá ebbe. Szerintem ebbe tökéletes méretű lesz, és akkor, amikor kihűlt, akkor kenem meg ezzel a mascarpone-s krémmel, és akkor még le tudom fóliázni, és úgy szállítani. Úgyhogy szerintem így lesz a legjobb, csak kivajazom. Majd lemérem nektek, hogy ez kb. Mekkora, hogy nagyjából tudjátok azt, hogy ez a massza, amit most itt összekevertem, ez mennyi is, mert azért ez egy szép nagy adag massza, és hát még ugye meg is fog kelni. Na hát és akkor megpróbáljuk beleönteni, hogy ne ejtsem közbe ki a kezemből. Ez szuper, szerintem ez a méret ehhez. Szuper, a sütő fel is melegedett, 180 fokon, alsó-felső sütéssel. Hát én azt gondolom, hogy egy ilyen 30 perc talán, de mivel most picit alacsonyabbra csinálom, lehet, hogy egy 25 perc is elég lesz neki. Figyelni fogom. Na, erre is rálesünk közben. Most már bent van a répatorta is a sütőben. Ez is itt szépen rotyog, úgyhogy most rendet rakok a konyhában. Na, még egy fél óra kell neki kb. És akkor mielőtt teljesen elkészül, vagy legalábbis úgy ítélem meg, akkor csinálok hozzá egy kis rántást, és azt így a tetején igyekszem elkeverni, meg egy picit a káposzták közé nyomkodni majd, úgyhogy az fog majd még készülni. ...25 perc bőven elég volt neki, most meg is böktem, és azt néztem, hogy kb. Ekkora volt, amikor beleöntöttem, és most ekkorára kelt meg, úgyhogy nagyon jó. Egy picit biztos, hogy visszább fog esni, amit most megvárok, hogy teljesen kihűljön, és csak utána fogom elkezdeni összekeverni ezt a mascarpone és porcukros, egy kicsi citrom, egy kicsi vanília, és azt fogjuk rákenni, és megy a tetejére még a maradék dió, és úgy döntöttem, hogy biztos, hogy nem fog haragudni a barátnőm, hogyha felvágjuk már most itt, mielőtt
oda megyek hozzá, csak hogy meg tudjam mutatni, hogy hogyan néz ki belülről, és akkor itt meg is kóstolni, hogy jó lett, mert hogyha nem jó, akkor legalább nem viszem el, de már nagyon régóta csinálom ezt a torta receptet, és ez mindig nagyon jól sikerül. Fantasztikus illatok vannak, egy kicsit így a töltött káposztával keveredik, ilyen fúzió van, de amúgy meg nagyon jó illata van, úgyhogy most valószínűleg ehhez csak is ebéd után, illetve közel ahhoz az időponthoz, hogy esetleg el is indulnánk itthonról, akkor fogom ezt így összeállítani, de majd még akkor mindenképpen megkóstoljuk. És akkor még egy negyed óra kell kb. A töltött káposztának, úgyhogy lassan nekiállok a rántást is oda készíteni, és akkor már csak azt kell belerakni, egy picit még rottyanjon, már sokszor mondtam szerintem ezt a rotyogni szót, na mindegy, és amúgy konkrétan így ebédidőre el is készül, úgyhogy tényleg jól összeidőzítettem itt a dolgokat. Na de akkor ez most hűljön, én egy kicsit megpihenek, és akkor ebédelünk, mert a töltött káposztát is meg kell kóstolni. El is készült, és hát természetesen raktam rá egy kis tejfölt. Lehet, hogy egy picit több levet eresztett most a hús meg a káposzta, pedig a reszelt káposztát azt egy kicsit kifacsartam, de ettől függetlenül remélem, hogy jó íze lett. Nagyon finom lett. Pont eléggé savanykás, mint ahogy mondtam, mi szeretjük azt, hogyha a savanyú káposzta, és nem veszti el teljesen az ízét, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy finom ízletes lett, és hogy eléggé sós vagy fűszeres a gombóc. Mint láthattátok, jó nagy adag lett belőle, úgyhogy most ezt mindenképpen ki fogom egy kicsit porciózni, és akkor meglátom, hogy mennyi az, amit majd esetlegesen lefagyasztok belőle. Mi most megebédelünk, és akkor, mint mondtam, a tortadíszítéssel fogjuk befejezni, és azt is meg fogjuk majd kóstolni. Na és akkor most, hogy már újra működik a hang is a kamerán, a lényeg, hogy a krémbe raktam 500 g mascarpónét, egy ilyen 100-110 g porcukrot, egy teáskanál vanília kivonatot, vagy vanília aromát, és egy fél citromnak a levét facsartam bele, és ezt most itt igyekeztem minél szebben eloszlatni. Arra készüljetek, hogy azért ez egy kicsit keményebb krém, tehát nem lehet olyan egyszerűen és könnyen kenni, viszont cserébe, amikor szelitek majd a sütit, szépen egybe marad minden, és nem folyik szét. Tehát nem kell attól megijedni, hogyha egy-két helyen a piskótának a teteje egy pillanatra elválik, utána kenjétek csak tovább, ahogyan én is csináltam, azért elszöszöltem vele egy darabig, és most így a szélét is egy kicsit megtöröltem, hogy hát ki is nézem valahogy ez a tepsi, hisz így fogom vinni majd a vendégségbe, de mielőtt hát ezt elviszem, egy kis
vékony szeletet szelünk itt, hogy megnézzem, hogy belülről is hogyan néz ki, illetve hogy akkor együtt tudjunk egyet kóstolni is. Nagyon szép belülről a sütemény, nagyon jó illata van, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy megkóstoljuk. Nagyon jó. Hát már nagyon régen rontottam el, illetve nem is tudom, hogy valaha úgy igazán elrontottam-e. Nagyon finom lett tényleg, nagyon jól tesz neki a dió. Amúgy nem érzek olyan nagy különbséget a között, hogy most pekándiót raktam-e bele, vagy ezt a sima diót, úgyhogy mindegyikkel nagyon jól működik, akármelyik is van otthon nektek. Nem tudom, hogy ti szeretitek-e a répatortát, mert ebben is úgy érzem, hogy vannak ilyen megosztó vélemények, hogy ki szereti és ki nem. Írjátok meg kommentben, hogy ti szeretitek-e, mikor csináltátok utoljára, és hogy esetleg most ennek a videónak köszönhetően el fogjátok-e készíteni akár a saját recepteteket is. Én megköszönöm, hogy ma is itt voltatok velem, és hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, ha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!